és verset fölött. Már félre tőlem együgyű szerénység, máshol merészik, itt minden a reménység. Szegény kórusnak táskára üres, ki mer, nyer, s talál, az ki keres. Nincs szebb dolog, mint az őszinteség. Elrejtett gyertya, mi a szóra ég? Vagy például, mit érne a tojás, ha nem kiáltná a tyúk kotkodás? Cégér fityek, a kancsó kerülget, cégér nekül a jóból is emület. Kivált az érdem olcsó magról. Nehezen akad erre cégből. Csak közmondás hamar fejére gyűl, ki úgy mond el, s ama közé kerül. De mikor a cibódás tére szent, patkóiktól még az oltár sem ment. Fut a kilenc szűz, dönd a hét halom, ocsmány ökör harc az irodalom. E Szentegyházban ostorral se hát kiűzni alkuszt és galant kufár. Vitatkozás az elmét növeli, kocogni kisért. Ez is ennyi. És az bíró, hogyha máshol ember, bizonyos pontig jól áll a szeret. Míg tárolgatni az erő a csatot. Lovat kesztyűben folyadni a dal, és borítja bár az arcot vasorhez, hiszük, nemes vonásokat fedezi. Így történ a pláncsár, Kazinci bajta, így vette kölcsei Agyilles pajzsa, s a olykor közbeszól a szenvedély, ha nem mindig volt más az ügy személy, nem kofa nyelven hallá közönség, az és Filippika, barát különbség. Való, hogy a személyes galibát az ügy összevéti, nagy hibá. De mit tesz ez, ha egy masült zseny arcodba körből és fogát veri? Ha rossz poéta és rossz költemény, apas fiú, ugyanazon személy. Mert mint a tigris védi kölykeit, úgy védi a papa szülöttei. Ilyenkor nagy baj a határvonás. De egy ekkédről, mégse zártolja.